Fontosabb, jön egy gól a 7. percben, Márquez előreívelte a labdát, ott Crespo mellé ugrott, Henry szorításában is Iniesta a gólszerző. Komoly védelmi hiba, azért tegyük hozzá, mert ezt azért azon a poszton el kellett volna fejelni, a többi meg már magától adódott. Azért Iniesta előtt ajtóablak helyzet volt, kapus is későn jött ki, ez már nem hozott neki igazából komoly gondot megoldani, de én bátran azt mondom, ez komoly védelmi hiba. Henryt láttad szabálytalannak esetleg? Ott fönt volt egy picikét a kezed, de... Én nem érzékelem, ott mellé ugrott a védő a labdának. 10. perc, Maxwell íveli oda Henryhoz a labdát, aki nagyon-nagyon szépen készíti le. A vége egy rossz Krkić lövés, de aztán meg lesz ennek a jó verziója is. Például egy perccel később a túloldalon. Itt Busquets játsza vissza a labdát Messinek, akitől megkapta, és ez már egy jó lövés, Coltorti üti ki. Igen, ez már egy olyan próbálkozás volt Messitől, amihez hozzászoktunk, már régi önmagát kezd idézni. 22. perc, Messi, remek keresztlabdája. Krkić 1-1-ben marad a védővel, aki lehet, hogy tudja, hogy mi fog következni, de így is alul marad, Coltorti viszont véd. Szép volt ez a befelé való csel, de hát a röviden azért a kapusnak ezt illet hárítani. A hosszúban nem biztos, hogy meg tudta volna oldani ugyanezt. Egy Canales szabadrúgás a 24. percben tudatos kombinációnak tűnik, Valdez itt még jól mozdul ki. Ez az első olyan veszélyes helyzet volt a vendégek előtt, amiből gólt szerezhettek volna. Itt pedig az Henry szabadrúgás gólját megelőző eset, Busquets, és akkor mond tovább te arra tőle. Nagyon sokat nincs mit róla mondani, mert én szerintem szabálytalankodtak vele. Itt össze lehet érezni, itt ér össze a térdük, és ettől nem tud tovább menni. Innentől kezdve a szabadrúgást én szerintem jogos, ha már megszólítottam. Az én szemszögemből, hát innentől kezdve, hogy a sorfal minek áll oda, azt nem tudjuk, mert szétugrottak. Hát ez nem támpont és segítség a kapusnak, annyi bizonyos. Sőt, egyáltalán nem, hát így tulajdonképpen az a kapu oldalú teljesen nyitva maradt. A sorfal akár nem állt volna oda, akkor is ugyanez lett volna az eredmény. Henry pedig köszöni szépen, és odarúgta, ahová kellett. Ha bizalmat talán nem is, de lehetőséget kapott, és nyomban gólt rúgott Henry, és hát veszélyesen játszik, láthattuk. A 34. percben is szabadrúgáshoz jutott aztán a Barca, szinte ugyanonnan, picit messzebbről, Márquez lövi ezúttal, káprázatosan eltalálja, és még a kapufa is besegít neki. Ha egy üzlet beindul, akkor így szokott lenni, úgyhogy úgy néz ki, hogy aki a Barcából szabadrúgást lő, annak gól lesz a végeredménye. Mondjuk ez szerintem háríthatatlan volt a kapus szemszögéből, védhetetlen, ezt nem lehetett védeni. Elfelé jött a labda, kapufáról pattan be, szépen elcsavarta a sorfal fölött. Jön a 36. perc, és egy hajmeresztő Valdez hiba, de aztán les miatt nem adja meg a játékvezető ezt a gólt, és nagyon helyesen teszi. Így van, de azért itt Valdeznak a kijövetele az életveszélyes volt. Itt egy picit megpattan, talán azzal varta meg a kapust, mert bejebb állt a labda, de hát ez nagyon rosszul jött ki. Ez pedig egyértelműen jó játékvezetői döntés. Ugye a kapus kín van, és a két védő, legalább két védő feltételen nem áll fenn, úgyhogy nagyon helyesen nem ítéltek gólt. 43. perc, eseménydús volt a félidő vége is. Krkić kapja a labdát a bal oldalon, megjátsza Messit, és ő lő fölé. Ez is egy jó próbálkozás volt, ugyan az irányzékkal baj volt, de azért látszik, hogy Messi nagyon szeretne gólt szerezni. Egy Canales szabadrúgás megint, 44. perc, Valdez újra rosszul fut ki, ezúttal Sisco csúsztat mellé. Ez az a helyzet volt, amiből már megérdemelték volna a vendégek, hogy gólt szerezzenek, mert Valdez ismételten rosszul jött ki. Aztán a végén az általam már említett Krkić zicser a 45. percben, Messitől kapja a labdát, illet volna berúgni. Szerintem is ettől jobb labdát nem lehet kapni. Talán itt is azt mondom a hosszú, de hát a védő ott már elég közel volt, de a rövidre iránycékkal ezt el kellett volna helyeznie. Ennyi tehát az első 7. perc, Iniesta gólja egy Márquez előreívelést követően. Az első félidő a gáláról szólt, de egy picit talán attól tarthatott Guardiola, hiszen a gólokat már láttuk, ezért inkább beszéljünk a mérkőzésről, hogy nehogy valaki megsérüljön, mert benne volt itt a pakliban egy kemény belépőt követően, meg amúgy is balszerencse sújtja mostanság a Barcelonát ebben a tekintetben, nem? Ez egyértelműen így van, én szerintem készülnek már a Stuttgart elleni BL meccsre, mert azért látszik abból, hogy én elhiszem, hogy Puyol ott ütközött és fáj az arca, de